One step you step out, do that turn up in a diss. Body comfortable and me physically fit. I'm brown and sweet just like the chocolate. Yo, Wiley, them want sound like me. Other than a pussy pretty with the upper body. Shut down in the city with me bad girl pussy. Every man want piece of me. The back of them a pop and them a bun weed. Man want wine behind me, me have to move fine dusty. I'm looking for a brother who got all account. 079 baby, I'm a hammer to the shop. Hogy éreztétek magatokat a versenyen? Nagyon jó volt, pörgős volt, ezért is jó volt, de egyébként meg jó volt az egész minden előadás, a gyerekek ügyesek voltak, a többi csapat is nagyon ügyes volt, szóval végig kellett nézni az egész műsort. És milyen volt a mezőny? Hát most szerencsére nagyon sokan voltak, úgyhogy kemény volt, meg kellett küzdeni érte, és meg is küzdöttek. És hogy éreztétek ma magatokat? Szerintem mind nagyon jól éreztük magunkat, nagyon szeretjük ezt a versenyt. Milyen érzés elsőnek lenni? Hát nyilván nagyon jó, de a többieknek is nagyon gratulálok. Nagyon ügyes volt. Gratulálok nektek, további szép eredményeket kívánok, és talán jövőre is találkozunk. Wind up your body and spin it. Girl, when you bubble at the trouble, why you give me this something now? Turn it around and bring it. You're pressing it back on and on. If you push that button, my girl, down, but I go and timid. Once you broke out and fling it. Once your body shaking up to the limit. Once you wild out to wild it to ends to the beat. Them London and mid on edges. Is it? Close my eyes, rest my head on your pillow. It's getting cold on your side of the bed. It's been a while, I should lie in the middle. In the middle, I still got these pictures of me and you, and I say I'm trying to get over you. Been keeping busy on my own, but now all I wanna know, do you think about me? Do you think of me? Do you think about me? Do you think of me? Do you still wear my t-shirt? Do you still talk in your sleep? Do you think about me? Do you ever think of me? I'm sick of love. Mivel jöttetek, milyen produkcióval, és hányadik, amit álltok ez most már? Ez a Chucky hip-hop formáció produkciónk. Azt hiszem a 6 vagy a 7. amitánk. Nagyon készülünk mindig erre a versenyre. Szeretitek a versenyt? Milyen a hangulat? Kipróbáltátok-e az újdonságokat? Hát igazából ez az első nagyobb eredményünk itt az Amitán. Mindig nagyon-nagyon várjuk, és mindig nagyon készülünk, hogy minél jobb eredményt érhessünk el. Úgyhogy most nagyon-nagyon örülünk, hogy ez sikerült, és megkaptuk a szobrot, úgyhogy nagyon nagy a boldogság szerintem. Mi a Dynamic Dance esettől jöttünk, és nekünk nagyon sokat jelent ez a díj, ugyanis ezzel a koreóval már tavaly is indultunk, és ott nem értük el teljesen, amit akartunk, úgyhogy ez most nagyon-nagyon sokat adott nekünk lelkileg, és az idei versenyszezonhoz is, úgyhogy nagyon boldogok vagyunk, nagyon-nagyon boldogok vagyunk. Meg kell, hogy említsem, hogy nagyon jól éreztük magunkat az egész versenyen, nagyon profi volt a szervezés, és nagyon tetszettek ezek az újítások, sokat játszottunk ezzel a QR kódos játékkal is, a szülők is mondták, hogy jó volt, hogy el tudták magukat foglalni az eredményhirdetés előtt, úgyhogy nagyon köszönjük az egész csapatnak. Verseny, itt voltunk egész végig, nagyon jól éreztük magunkat, és nagyon jó volt egész végig a hangulat, és sikerült elhoznunk az Amit a szobrot. Nagyon jól éreztük magunkat egész nap, összességében ezt el lehet mondani, ugye? Mivel évek óta felváltva vagy együtt zsűrizünk, ezért elmondhatjuk, hogy évről évre egyre inkább minőségi produkciókat láthatunk a színpadon, aminek nagyon örülünk, mert így röpül az idő. Reggel 8-tól este 11-ig. Külön örülök annak, hogy egyre több táncos készít saját magának koreográfiát. Emocionálisan megérint az a koreográfia, amit a diák saját magának készített. Így. Ez baj, már mindent elmondhatok, és hát ez nem baj, mert hát annyira szépen beszéltetek, és annyira megtisztelő volt veletek egész nap zsűrizni. Ez egy hihetetlen, szuper, hosszú nap volt. Természetesen igyekszünk igazságosan eredményt
Valósítsd meg álmaid valódi tudással. Szerezz hip-hop oktató és sporttáncedző képesítést, hogy ősztől már papírod legyen róla. A hivatalosan is nyilvántartásba vett felnőtt oktatói képzésünkkel átfogó, valódi tudást kapsz. Nem csak a stílusirányzatokról, de mellette a pedagógia, anatómia és edzéselmélet is fókuszban lesz, sok minden más mellett, mint például a zenevágás vagy a sportpszichológia. Jelentkezz képzésünkre, ahol elismert szakmai oktatóktól tanulhatsz. Részleteket keresd a weboldalunkon.